szépia volt, nem tudok változtatni semmi. Nekem a hátulén tört be egy telefonon kijelzőjén. Nem tudom, hogy felébredtem és be volt törve. Ez a bionice videó. Szia, ő Era. Ő is lakhat veled együtt, ha úgy gondolod. Ő Peti, őt már ismered. Hi! This is Starling. Say something to camera, Starling. Mi a helyzet? Nem semmi. Nem tudom. Ez a konyha. Nincsenek mosatlanok. Na, a Harry Potter szoba az ott kezdődik, amit tanult testvérem Péter meg fogja nyitni az ajtót. Most kicsit sok cucc van, ezt ki tudjuk szedni belőle. Itt elég sötét van. Gyorsan, lassabban megy el, Most ilyen... Van ott lámpa. Raktár a lámpát keressen, várjál. Oldalt a falon. Ja, hogy ez itt a lámpa. Teljesen korrekt. Na, Do you like this kind of... ez a Harry Potter szobánk. Nem tudom, látod, ez ilyen 2 méter hosszú körülbelül. Most ilyen cuccok vannak benne. Your battery is off. Hát, ennyi. Azt hiszem nem kell róla többet mutatni. Az ár... Csillió.